Csajé! Dikmú csajé! Kamera leamorcizált. Ez a győzikes sor! Csak azt nem használom, amikor mondják, hogy mistó. Azt arra felé nem mondják. Pedig azt mondtad, Ezek nem tudnak, ezek nem tudnak. Szólj, hogy ő nem tudom milyen cigány, győzik-e, holá cigány. Akkor neki ezt tudni kell. De elfelejtette. Mert ő már nem cigány. Nem is tudom megmondani. Mikroszkopikus. Mikroszkopikus lehet. Szotyi. A hanyadik volt a napra forgó? Hatos volt a napra forgó. Tudnád tréni, páni, fukát, szotyi. Na, Kati, vágja nagyon. akkor menj hozzá egy zacskó Szotyit. Ingázta! Nem navékáztál? Ingáztál? Mindjárt bele ne fúrj. Ide hozzá! Én azt hittem, hogy a... Ingázta! Ez a toraszó! Jutka megjött. Hello! Halló! Csajok! Hello! Egyszer leültem egy cigány ember a buszon. És tőle Akkor igaztál? Igen,